szelíd hajlású szilárdsági dombok és a bihari sík közötti érmelléken találjuk Székelyhidat. A legenda szerint a Nagyvárattól északra fekvő Párciumi vidékre a 10. században telepítettek székelyeket az Érhídjának őrzésére. A zólyomiak a középkorban az apró települést vásárosjogú várossá fejlesztették, míg a hatalmas uradalmukat a várukból irányították. A várat ostromolták Dózsa seregei, majd a törökök, végül a vasvári béke után a 17. században felrobbantották. Köveiből épült később a kastély, amely aztán a Stubenberg grófoknak lett az uradalmi központja. Ma a Dévai Szent Ferenc Alapítvány gondozásába került gyermekeknek nyújt menedéket. Székelyhíd főterén áll Párcium egyetlen megmaradt turulmadaras millennium emlékműve. A települést határoló dombok kiválóan alkalmasak voltak szőlőtermesztésre. A bor útján borpincék sorakoznak. De itt van a szerelem tanösvény is, ha már Petőfi Székelyhídon írta meg egyik leghíresebb szerelmes versét. 1847-ben már boldog vőlegényként tért vissza a településre, ahol 4 évvel korábban még vándorszínészként járt, de váltóláza miatt nem léphetett színpadra. Betegsége dacára így született az a jól ismert A szerelem a szerelem című verse, amelyet már 1846-ban megzenésítettek. A szerelem, a szerelem, a szerelem sötét verem. Beleestem, benne vagyok. Nem láthatok, nem hallhatok. Őrizem az apám nyáját, de nem hallom a kolompját. Rá-rá megy a zöld vetésre, hely, csak későn veszem észre. Telerakta édesanyám eleséggel a tarisznyám, elvesztettem szerencsésen. Lesz módom a böjtölésben. Édesapám, édesanyám, ne bízzatok most semmit rám, nézzétek el, ha hibázok. Tudom is én, mit csinálok.